Színes programokkal várták a kicsiket és nagyokat hazánk egyik legnagyobb ingyenes családi rendezvényén, az Óbudai hajógyári szigeten. A tudományok iránt érdeklődő gyerekek környezet- és természetvédelmi bemutatókkal, játékos előadásokkal is találkozhattak a Generali Gyereksziget standjainál. A legtöbb program úgy van megcsinálva, hogy a gyerekek és a szülők is jól érezzék magukat. Most éppen zsázsát csíráztatunk, ez például azért lett kitalálva, hogy egy olyan dolog legyen a gyerekeknek, amiből hamar van egy sikerélményük, mert a zsázsa 3 nap alatt kinő, hogyha locsolják. A Magyar Talajtani Társaság és a Talajtani Intézet közös sátránál az érdeklődők megismerkedhettek a talajok kevésbé ismert tulajdonságaival. Megtudhatták, mit jelent a talajok fizikai félesége és vízgazdálkodása. Bemutatót láthattak a talajerózióról és arról is, hogy hogyan szűri meg a szennyeződéseket a talaj. Mindez természetesen játékos és interaktív formában. Igyekszünk a gyerekeket elsősorban megcélozni, a kisebbeket. Azok a bemutatók, amiket itt a talajfizikából, talajkémiából, talajbiológiából számukra átadható módon be tudunk mutatni, ez egyébként bonyolult lenne. És próbáljuk ezt úgy megfogalmazni, hogy az ő számukra is elérhető legyen. Ezt próbálom kirakni, ha megtalálom, a színeket keresem. Ez a nem hétköznapi puzzle Magyarország genetikus talajtérképét ábrázolja. A színes kirakós játék közben a gyerekek megismerkedhettek hazánk jellemző talajtípusaival, és azzal is, hogy hol találhatóak ezek az ország területén. A hegyvidéki területeinken ezek a pirosabb színű foltok jellemzőek. Pirosas színű jelkulccsal az erdei talajokat elő, különböző erdőtalajokat, míg az alföldi területeken, Tisza mentén, ott egészen mozaikos talajfoltokat találunk. Különböző lila árnyalatok, azt jelentik, ott vannak sós, szikes talajok, vannak zöld színnel jelölt területek, ahol úgynevezett réti talajok találhatók, tehát ahol a vízhatás erős, különböző sárga, lila sávok, az azt jelenti, hogy különböző talajtípusok viszonylag rövid távon váltják egymást, látszik, hogy milyen mozaikos. Melyik a kisebb? A páncélos vagy a simatka? A talajlakó élőlények fontosságát hangsúlyozta a talajbiológiai bemutató. A talajlakók életnagyságú preparátumait is megkereshették a játékos kedvű érdeklődők. Én kész vagyok! Kész vagy, szép lesz! Ezt el szabad rakni! A különböző színes folyadékok a talajok kémhatásait mutatják, a savastól a semlegesen át a lúgosig. Ez a bemutató a talajok változatos tulajdonságai közül a kémiai ismeretekkel foglalkozott. A gyerekek egyszerű kísérletek segítségével megismerkedhettek a talajban zajló kémiai folyamatok közül néhány látványos reakcióval. Az alábbi molinón egy mezőségi talajszelvény látható. Ez az életnagyságú talajszelvény jól mutatja a talaj rétegződését, a humuszos rétegtől egészen az alapkőzetig. A felvétel egy mészlepedékes csernózium talajról készült, amelyek a legértékesebb termőterületeinken találhatóak. A sátor előtt található óriási talajszelvényt miniben el tudják készíteni, egy ilyen úgynevezett zsebtalajnak elnevezett mini ampullában a különböző színű talajokkal meg tudják tölteni, és ezt emlékként haza tudják vinni maguknak. A talajfizikai bemutató része volt az is, hogy különböző fizikai féleségű talajokkal gyurmázhattak a gyerekek. Kipróbálhatták, milyen állagú az agyag, a homok vagy éppen a vályog, és hogyan viselkedik, ha vizet adunk hozzájuk. Száraz agyagból fogunk készíteni ilyen agyagperecet. Miközben készültek a különféle gyurmafigurák, a talajokról szóló ismeretterjesztő előadást is hallgathattak a kicsik. Szerves anyagok belekerülnek a talajba, akkor itt a tetején koncentrálódnak, ugye? Itt van a legnagyobb mértékű lebomlás. Hogy kerül ide le? Hogy kerül ide le?
Hát egyrészt lemosódhat, igen, másrészt vannak nagyobb talajlakó állatok, mint a giliszták, ugye, a vakon, amik egyszerűen az élettevékenységük révén leviszik magukkal, átkeverik, áttúrják, az a neve ennek a folyamatnak, hogy bioturbáció. Mi történik a termőfölddel hirtelen lehulló nagy mennyiségű csapadék esetén? Erről szólt ez a látványos bemutató. A csupasz felszínen gyakorlatilag el tudja mozdítani magát a talajt, a talaj anyagát, és el tudja a lejtő irányába vinni. Míg nem a fedett felszínen egyrészt mechanikailag lassítja a lefelé való vízmozgást az akadályában lévő növényi szárak, másrészt azok az apró kis gyökérjáratok, amik lefelé irányulnak, azok elősegítik a beszivárgást. A fenntarthatóság, a környezeti nevelés, a természet szeretete és tisztelete a jövőnk záloga. A környezettudatos szemlélet kialakításában elsődleges szempont a példamutatás, amely többek között a szülők feladata, amelyet nem lehet elég korán kezdeni. A kutatók feladata pedig az, hogy a szemléletformálás érdekében ismeretterjesztési anyagokat készítsenek, amiket változatos és interaktív formában mutatnak be a társadalom minden korosztályának.